Ébredjetek, székelyek! Saját költemény. Nézzetek körül, és nézzétek a tájat, a hatalmas hegyeket és zöldelő fákat. Nézzétek a folyót, amely ki nem száradt, pedig színezte őt vér, és érte már bánat. Nézzétek a zászlót, mely tépett és sebzett, de még mindig ott lobog a székely mellett. S nézzetek körül végre, székelyek, hogy hová jutott szülőföldetek. A románok tépik, szétszaggatják, s hogy román legyen, csak azt akarják. Azt akarják, hogy feladjátok, s ne küzdjetek. De ti soha, de soha ne engedjetek. Tudom, hogy nehéz itt magyarnak lenni, és minden egyes nap küzdeni. De ne hagyjátok, hogy elvegyék, ami szent, ami kincs. Mert nekünk már csak ez maradt, s már semmink nincs. Én is itt születtem, itt van az otthonom. S hogy elvegyék tőlem, ezt nem hagyhatom. Hiszen itt tanultam meg, hogy mi a szeretet. És itt írtam először szerelmes verseket. Itt tanultam meg, hogy soha ne legyek gyáva, mert a gyávának nincsen hazája. Itt tanultam mindent, itt lettem ember. Én itt nőttem fel, s nekem küzdenem kell. Én kicsi vagyok, s nem halljátok hangomat, de üzenem nektek, nagy urak, hogy nem veszitek el tőlem, mert én nem adom. Hiszen Erdély szülőföldem és otthonom.